Azaz, keresd. Járok erre az oldalra. Gyere, Sketchy, keresd. Keresd, hol van? Keresd. Azaz, azaz. Gyerünk. Azaz, keresd, hol van? Keresd, babája. Hol van, keresd. Gyere, keresd, kicsi. Azaz, keressél. Azaz, keresd, hol van? Lehet, hogy az a baj, hogy kameraérzékeny. Sketchy, gyere. Keresd, hol van? Azaz, keresd. Gyerünk, keresd, úgy, keresd. Keresd, azaz, gyorsan, keresd tovább. Keresd. Az nagyon jó. Keresd. És elment mellette, basszus. Keresd tovább. És rá is lép. Aha. Keresd, hol van? Gyerünk. Gyere, babája, keresd. Keresd. Azaz, nagyon ügyes vagy. Gyere ide, gyere bákhoz. Gyere. Sketchy, mutasd, hol van. És ültesd is be. Ott ül. Azaz, nagyon szuper. És most vedd ki a gombát, hogy lássa a kutya, hogy nagyon örülünk neki. Vagy, édesem. Nehezen, de meg vagyunk.